Sziasztok! Hogyan készítsünk karácsonyi beiglit cukormentesen, lisztmentesen, nagyon pici szénhidráttal, gluténmentesen, nem tudom, még mindenmentesen. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel, életmóddal, illetve háztartásvezetéssel is, és a mai receptben a beiglit hozom. Diós és mákos beiglit fogunk csinálni, és el is kezdjük mindjárt. A lényeg, hogy ki fogjuk mérni a hozzávalókat. Úgy néz ki, hogy 150 g kókuszkrémre lesz szükségünk. Először a nedves hozzávalókat fogjuk belekeverni. Kicsit felkeverem. Fogunk belerakni mindenféle finomságot. Egy kis sütőport is rakunk bele. Előveszem az ollót, mert nem szeretem tépni. Apropó, hogyha jónak tartod és élvezetesnek a videóimat és hasznosnak, akkor léci iratkozzál fel a csatornára, hogy támogasd a munkámat, meg a jó kedvemet. Jó? Köszönöm szépen! És ne felejtsd el megnézni, csinálok minden nap ilyen adventi morzsákat, vagy gondolatmorzsákat, és az is kis nagyon aranyos, kedves, teljesen más formátumú videó. Próbáltam az időt kitölteni, még itt levágom ez narancs héj, nagyon finom narancs illata van, ez mindig jó bele. És édesítés, rakunk bele édesítőt, stevia-t rakok bele, meg rakok bele negyed annyit, ami itt mindenhol lehet kapni ilyen édesítőt. És akkor ezt mindjárt össze fogjuk keverni, csak belerakjuk a nem lisztet, de ez én össze szoktam keverni. A liszt keverékét le fogom írni a receptbe is, és ebből beleteszünk, azt hiszem, hogy úgy van, itt van rajta, mindig meg kell nézzem a tetejét, hogy van az arány. 200 g bambuszros liszthez beleteszünk 50 g útifűmaghéjat, és akkor ezt össze szoktam keverni, és ez az én lisztem, ez tulajdonképpen rost alapú, lenullázom, és beleteszünk 40 g-ot. Ez nagyon kis, légies és könnyű, és szépen ezt így bele kell pakolgatni, összekeverjük, és már is mehet. Na, mindig egy kicsit többet rakok bele, de nem baj, mert vissza lehet rakni. Tudni. Jó, és akkor vannak nekem ilyen jó kis keverőkéim, azt hiszem a Lidlbe vettem, ez se szponzorált tartalom, és nagyon-nagyon jó vele dolgozni, tök jól összekeveri, jól össze lehet vele keverni a tészta alapokat, jobb, mint a habverő, én úgy tapasztaltam. Ennek a tésztának abszolút ilyen jó, könnyen gyúrhatónak, nyújthatónak kell lennie, hiszen beiglit csinálunk, tehát ki kell nyújtsuk. Így egy kicsit itt kézzel is összegyúrom, és akkor így néz ki. Mindjárt összegyúrom itt. Egy neművé. Jó, és akkor kinyújtjuk szépen. Diót is, meg a mákot is előkészítettem. Nem tapad. Ilyen tapadásmentes lapon szoktam csinálni, mert ez egy kicsit hozzátapad a pulthoz. És akkor ilyen tök jó tésztát kaptunk. Ilyet. Megszeretgettük, megnyomkodjuk,
meggyurkásszuk. Emlékszünk a gyerekkorunkra, sok gyurmázásra, óvónénik előnybe, friss kisgyerekes anyukák szintén. Na, és akkor így kinyújtjuk. Nyújtjuk. Nem mindegy. Nyújtáshoz kell egy kis liszt. Még. Én nem vagyok cukrász, és nem is szokott ez nekem annyira szépen sikerülni, szóval nálam csak szebben, jobban lehet csinálni. De ha nekem sikerül, akkor nektek is fog. Így. Semennyire se szabályos. De legalább egészséges lesz. Így. Elkészült a tészta, most már csak össze kell majd keverni, és megcsináljuk a tölteléket. Most mindjárt kitalálom. Szerintem a dióssal fogom kezdeni. Egyébként ugyanezt az adagot még egyszer duplázni fogjuk. Megcsináltam volna rögtön duplán, hát nem is értem. De hát ne kérdezzétek, miért nem csináltam duplán meg a tésztát. Azt mondja, hogy a töltelék darált mák vagy dió 100 g. 100 g. Én is receptből dolgozom, mert nem tudom őket fejből. 100 g. Oké. Fél. Rakunk bele narancshéjat, ez lehet bio, szépen jól megmosott citrus, most mindegy, hogy citrom vagy narancshéja, úgyhogy az is tud belemenni. És a kókusztól tettem, itt van. Jó, édesíteni kell. Mindenki úgy és azzal édesít, amivel szeretné. Van, aki cukorral, én ilyen édesítőszerrel. Jó, és akkor belemegy a 80 g kókusztej. Ebből nem nagyon tudok visszarakni, úgyhogy ezt szép lassan öntöm. Így. És akkor összekeverjük. Pontosan ilyen egyszerű, mint ahogy ez látszik. Ha túl híg lett, akkor rakunk bele még. Meg lehet belerakni mazsolát, én vörös elfonyát fogok. Ez szintén opcionális. De a vörös elfonya nagyon egészséges. Egyetek sokat, mert alsó húgyúti dolgokra nagyon-nagyon jó. A teája még jobb. Így, mivel hogy nekem egy kicsit nedves maradt, lehet nektek is, ebben lehet játszani. Van, aki hígabbra szereti, van, aki egy kicsit sűrűbbre, úgyhogy úgyni visszajön ide a tészta. Kicsit még nyújtok rajta. Díszítéseket arrébb rakjuk. Megpróbálom egy kicsit
téglalaposítani. Nagyon szakszerűen kifejezve. De ez ennyi lesz ebből, és akkor szépen belerakjuk a tölteléket. Addig kell sütni 180-200 fokon, körülbelül olyan 30-40 perc, de figyelni kell, minden sütő más, és spatulát kérek. Minden sütő más, hát ez nem lehet összehasonlítani ugye a különbséget hatásfokban, mint a kanál, és én szeretem ezt ilyen szépen alaposan kiszedni. Lehet, hogy marha sok bele a töltelék, meglátjuk. Jó. Szóval mindenkinek addig kell sütni, ameddig szép aranybarna lesz és jól átsül, úgyhogy ezt tényleg figyelni kell. Nyilván 20 percet tud menni, de utána már azért el kell nézni, mert mindenkinek a sütője másképp süt, más erősséggel, úgyhogy erre sajnos nincsen más recept, mint hogy figyelni kell, hogy nehogy elégjen a finomságunk. Hát nagyjából én így elegyengetem. Nem lett egyáltalán sok a töltelék. Lehet, hogy olyan lesz, mint régen a csokitó volt, hogy rontott, de finom, de nem baj. A miénk is majd szeretni fogjuk. Szeretem így nagyjából elegyengetni. Hívni. És akkor így felszoktam így segíteni. Nem nagyon vékony lett. És így szépen feltekerjük. Én így az oldalon, ugye mindig a középen a legtöbb, és akkor így szoktam neki segíteni, hogy kimenjen a szélére. Nyilván semmilyen cukrász ne nézze ezt meg, teljesen amatőr művelésű kis mini beiglike. Nem is olyan mini, lehet, hogy hosszú és vékony, de nem baj. A miénk lesz és szeretni fogjuk. És megszurkáljuk. Én egy ilyen hőmérővel fogok ilyen nagyobb lukakat csinálni vele, hogy kijöjjön a közepéről a meleg. Ez azért kell, mint a fedőn a luk. És ennyi. Hát kijött a sütőből. Annyira istenies finom lett, hogy bár csak az illatát át tudnám adni, és az íze, mert hogy megkóstoltuk azért, hogy ne kamuzzak itt, hogy finom. Én ugye tettem bele egy icipici vörös áfonyát, ezt biztos mutattam, amikor összeraktam, és málnával, bármivel eszméletlen jó, és most akkor a főpróba itt nálatok, előttetek. Annyira finom. Nem mondom, hogy fogyókúrás, de legalább a tészta nem hízva. A dió, meg a mák, megvan a kalóriatartalma mindkettőnek, de legalább a tészta nem hízla. Nagyon finom. Nagyon-nagyon finom.
Mindjárt megkóstolom a mákost is. Árpi azt mondta, jöhet kettesével. Mármint 10-ként. Úgyhogy valószínűleg fogyni nem fogunk a karácsony alatt, azért igyekszem megtartani, illetve inkább még egy kicsit alakítani a súlyomon, meg a külalakon, úgyhogy hát nem lesz egyszerű, minden esetre elmondom. Úgyhogy csináljatok finom beiglit, mert nagyon finom, ennek legalább a tésztája nem hízlal, meg a stevia-val van, vagy 4-szeres erősségűvel van édesítve, tehát ezzel itt legalább cukrot spórolunk. Úgyhogy hajrá, hajrá! Kriszti voltam, az életfűszeres. Sziasztok!